Na, akkor a feladat. Hogy is van, hogy együtt van a csapat? Kísértek a lányok. Meretlen olyan kép. Nem tudom, hogy mit találni. Látszik-a? Nem rajtam. Mutatón. Ki az, aki nagyon sokat dolgozott? Senki nem csinál semmit. Ja, mondjuk tényleg. Igen, nézzük a fejtetére. Stanci. Laci, tegnap felfutottál. Akkor mondjuk. Gyere, te Léci. Ő csinálta a menetlevelet. De szépen. Gratulálok. Gyertek ki. Vigyázz, abban vannak rá. Csernobili mutáns lépen. Milyen jeles nap volt tegnap? Fölnapja. Teremtés 7. napja. Tegnap? Elég fiatal a társadalmunk, ha tegnap volt elég. Jó, hát és milyen állapotban van a földünk? Nem azt mondta, nem, már volt jobban. Rossz. Igen, másnaposan. Így akartad. Nézzétek meg, ilyen rossz állapotban. Bele kell nyúlnod? Bele kell nyúlni. Bele kell harapnia. Szerintem meg kell inni. Hogy van nálam pohár. Pohár. Tudod, ez egy olyan szerszám. Lényeg az, hogy sok egyéb szennyező dolog mellett, ami a mi világunkat kíséri. Ja, tényleg van nálatok víz? Nem fogunk belenyúlni. Van nálatok víz egyébként? Nincs. Senkinél? Senki nem ért. Már úgyis biztosak ez. Mindegy, lényeg az, hogy benne van a jövőnk megoldásának a kulcsa. Ami Ki kell szerintetek mi szűrni? lehet? Ki kell szűrni? Ki kell szűrni? A sár. Víz. A víz. A víz. Szóval tiszta víz van elrejtve ebben a nagy dzsubában. Úgyhogy hajrá, találd meg. Én? Ki kell szűrni? Jó, belenyúlom. Jól van, Nem, hát bocsánat. Az önként jelentkező. Ki mondta, hogy Én jelentkezek én is. Jelentkezek én is. Eddig nem, bocsánat, nem. Hát Vagy úgy csinálja meg, vagy... Gyerünk, mindenki megcsinálta. Volt már nálad működött. csinálták a csapatot, semmit nem kell csinálni. Volt olyan lány, akin több smink volt, mint arc. Van nálam ilyen tisztító. Nem szabad kiborítani. Van nálam zseppin, jaj. Gyerünk, Detti. De le tudjuk mosni. Ezzel majd megtisztíthatod. Ha bele kell nyúlni és meg kell fogni, az azt akarja, hogy kézzel belenyúlsz és megfogod. Hogy teszel a most kezedet? Orsprével. Gyerünk már, Detti, ott az a hülye üveg, azt kiveszünk kész. Valami mászik egyébként benne. De ide hidd, kígyó van benne. Figyelj, sikló. Az a kis bogár. Az a kis vedd le a táskát. Hagyjál békén. Gyerünk már. Van elég bajom nélküled is. Na, vedd át ki. Itt ebbe bele kell nyúlni? Igen. Ebbe a dzsubába. Semmi gond. Amit először megfogsz, az ki kell Ha venni. megszóltad Robihoz is Vigyázz a hozzáértett. körmödre. Turkálj a körmödre. Hozzáértél már így. Forró. Hozzáértél már. Rák is van benne. Ez micsoda? Fogalmam. Ez egy dezodor. Hát az... Dob vissza, az nem jó. Csak nyújj be jelen. Szerintem a legmélyen lesz. Ez egy gumilabda. Oké. Szerintem a Az se. legmélyen lesz. Nyújj már bele! Belegyúlhatok, ez idegesít. De egy nagy flakon. Gyere már! Flakont kell keresni. Ebbe benne van? Arra gondoltam. Az micsoda? Valamilyen Gyógyszeres Nézzétek meg jobban szerintem. Nyisd ki! kupak Ne és nyisd egy ki, ilyen töröld le. Benne van a víz! Fogd meg a másik kezeddel is jobban lehet. Ebben van víz. Tehát valami átlátszó. De mi van benne? Víz. Tiszta víz. Tiszta meg Leti. És most valaki így add meg. Így add meg abból a De más tiszta van. izéből. Oké. És akkor ez jó. Igen. Mázlista. Nem kell annyira dzsubálni. Most kell ebbe. De pluszpontért találsz, amit az alján is. Igazság? Adom a másik csapatnak meg, és meg így. Igen. Igen. Bedughatod. Kérni se kell. De ha följön, akkor mínusz 5 pont. De a dezodort is. Egyiken még. De nem szabad, hogy följöjjön, tehát ne rázd föl.
Vagy ne kevert fel. Na, Ramin, vagy melyik tessék. mondj. Kezdte Zsepi. Nem neked! Ennyi. Csapatból nagy pofájú. Ja, van. A kaptunk már Tudod, meg bele tippeket kell nyúlni a szájába. is. Ó, köszönöm. Onnan, Niki, a Niki. A Niki. Adsz nekik WC-t. Bonhaus Niki. Ja, hát én tudom kicsoda. Azt mondta a csapat, Nikinek kell keresni. Kaptál ajándékot, de bónusz. Csapatonként annyi jár. Ügyes voltál, te áldozat. Nem, csak az ott. Más, szegény.